Kéne neked a telefonom? Meg akarod kaparintani? Meg akarod kaparintani? Tündér macskó. Most március 16-a van. Éppen hazajöttünk a sétából, muszáj voltunk gyorsan hazajönni, mert Lizike elaludt. És mindig átalúszta a sétákat órákon keresztül, utána meg éjszaka nem hagy minket aludni. Sír, meg nyög, hasgörcse van, fogfájása, minden a hirtelen éjszakára, minden előjön. Napközben meg semmi baj nincs. Jaj, igen. Anyuci meg már úgy néz ki, mint a mosogatórongy. Bizony. Mint a mosogatórongy. Apád nem zavarja, mert ő tud aludni tőle. Anya meg nem. Hát ez van. Gyönyörű szép ruhám is van nekem. Pretty, stylish, princess. Princess? Igen. Szuper jó cipőim. Ilyen gyönyörű szép cipőim. Ez a legújabb sapkám, nagyon menő. Van nekem mindenem.